édesvízben tartható állatok, a szemükre, bőrükre, szőrükre jótékony hatással van a só. Ezt a kisebb sós medence biztosítja számukra, amelybe maguktól és a kérésünkre is átmennek. Előfordulhat, hogy a tréning nem minden eleme jön össze, hiszen amellett, hogy igen makacsállatok, a borjúfókák a hangulatváltozás mellett a frontra és a külső zajokra is érzékenyek lehetnek, de egy idegen tárgytól is megijedhetnek, akkor pedig a biztonságot adó vízbe menekülnek. A legtöbb fókasóban a borjúfókánál jóval nagyobb és a parton ügyesebben mozgó oroszlánfókát lehet látni, de most, kedves nézőink, önök is megfigyelhetik, mennyire játékosak, akrobatikusak a mi borjúfókáink. Zömök testük miatt nem tudnak például az orrukon labdát egyensúlyozni, vagy a parton az uszonyukon támaszkodni, vagy